Daria Fan története. Hogy késő, a mai videóban ennek járunk utána. Daria Fan ismertebb nevén a számverseny győztese, Chapter 1 Season 3-ban kezdte a játékot, és kicsit se vette komolyan az elején. Season 6-ban minden megváltozott, Dari már napi több órát játszott a játékkal. Ez folytatódott Chapter 2 Season 2-ig, azaz 2020-ig, ahol az emberek otthon voltak, és Dari napi 12 órát játszott a játékkal. De itt is még csak egy átlagos játékosnak számított. Aztán megjelent az OG Season, ami Daria Fan történetében mindent megváltoztatott. Aztán elkezdett kapokat játszani, és Chapter 5 Season 3-ban elkezdte a tartalomgyártást. Szépen lassan növekedett a YouTube csatornája, majd a nagy áttörés ezen a videón volt, ahol kevesebb mint 24 óra alatt 700 darab feliratkozót tudott szerezni. Eszméletlen! Sorra nyeri a Nobus Glimeket, és Szántól 125 000 forintot nyert. Eszméletlen, ez az ember tud valamit. Ja, és képzeljétek, szilveszterkor egy 24 órás streamet csinált. Na de róla ennyit, írjátok meg a kommentbe, hogy Kövinek kinek a történetét meséljem el. Sziasztok!